Itt lakom, látod, ez az a ház. Kevés a luxus, szolid a kényelem. Hiába keresel nyugalmat, nem találsz. Se a halálon innen, se túl az életem. Itt lakom, látod, ez az a hely. Itt minden úgy van még, ahogy itt marad. Én nem kérdezek semmit, ne is felejj. Ahhoz, hogy hazudj, neked elég egy pillanat. Ami kint, az van benn, ami fenn, az van lenn. Ahogy élsz, annyit élsz, ott van a válasz a szemedben. Itt lakom, látod, ez az a ház. Kevés a luxus, szolid a kényelem. Hiába keresel nyugalmat, nem találsz. Se a halálon innen, se túl az életen. Nem, nem, ami kint, az van benn, ami fenn, az van lenn. Ahogy élsz, annyit élsz, ott van a válasz a szemedben. Ami kint, az van benn, ami fenn, az van lenn. Ahogy élsz, annyit élsz, ott van a válasz a szemedben. A válasz ott van a szemedben. Valamit mondok, szomjas vagy látom, egy üveg bort kibontok, figyelj. Lehet, hogy nem vagy gyenge, de ha a szívedbe száll a penge, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsidban bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejsze, vagy a fegyver csövében nézel, ott már semmire nem még pénzel is. Hiába vagy gazdag, ha az égiek leszavaznak, a kocka el van vetve, de meg a föld alá temetve, ott már hiába van ügyvéd, aki a törvényektől megvéd. Itt senki se golyóálló, és azt szakad a védőálló. A haláludás végén, a túlvilági tévén, majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szent Péter szigetekre már, de valaki fizet van az útka önnek, a Mennyország turist a legjobb szolgáltatás nyújtja. És lehet, hogy nem vagy gyáva, és a végén te maradsz állva, de mire jó úgy ez az élet, hogyha futnod kell, amíg éled. És hiába vagy bátor, mint egy római gladiátor, aki keményebb, mint a szikla, mégis lehet, hogy elég egy szikla a gyújtó zsinór végén, és a túlvilági tévén majd rólad szólnak a
hírek, veled van tele a sajtó. Aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szentpéter-szigetekre már be van fizetve az útja önnek, a Mennyország turiszt a legjobb szolgáltatást nyújtja. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak én, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak. Az emberek megnéznek, hogy az Isten a pénz lett, sorban nyílnak a bankok, és az jelenti a rangot, hogy mennyire állat az autód, mekkora mellő a rőd, és hogy meddig bírod feltekerni a kocsiban a hangerőt, a kocsiban a hangerőt. Aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. De ha a Szentpéter-szigetekre már be van fizetve az útja önnek, a Mennyország turiszt a legjobb szolgáltatást nyújtja. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Mi atyánk, ki vagy a mennyekbe, mondd csak, melyik ajtón mennyekbe. Melyik ajtón mennyekbe.